Amszterdam. A város, aminek hallatán szinte mindenkinek azonnal ugyanaz a két dolog jut eszébe. De valahogy engem mindig is az érdekelt, hogy még milyen csodákat tartogathat ez a hely. Ezért most kiugrottam egy éjszakára, hogy felfedezzem a várost és a környékét. Tartsatok velem és nézzük meg együtt, hogy mire is elég mindössze egy nap Amszterdam városában. Na gyertek! Meg is érkeztem Amszterdamba, és már sétálok is kifelé. Egyébként azt érdemes tudnotok, hogy a reptér alatt van egy vasútállomás, amivel egy 15-20 perc alatt bejuthattok a belvárosba. Viszont én autót béreltem, úgyhogy keresem az autókölcsönzőt. Na, meg is van a kocsi, úgyhogy induljunk is el. Nem fogok bemenni a belvárosba kocsival, mert az macerás lenne, úgyhogy keresek valami jó parkolót. Én a reptérről először a külvárost vettem célba, ami mindössze egy 25 perces kocsikázás volt. Itt vagyok Zaandam városában, ami egy aprócska kisváros Amszterdamtól mindössze 15 percnyire, és nem másról, mint egy hotelről híres, ugyanis itt az Intel Hotels. Teljesen úgy néz ki, mintha Legóból építették volna. Ugyanis összesen 70 különböző homlokzatelem jelenik meg a külső falakon, amelyek a környék jellegzetes faházait idézik meg. Külön érdekesség, hogy a dizájn egyik eleme, a teljesen kék ház, Claude Monet egy itt készült festményére utal. Ez a kisváros tényleg tök jól néz ki, hogy megéri eljönni ide. Innen pedig mindössze egy 10-15 perces autókázásra lesz a következő megállónk, Zaanstad. Zaanstad egy szabadtéri skanzen Zaandam mellett, ahol még működő malmok és hagyományos holland faházak vannak. És hát őszintén, ha már Hollandiában járok, akkor muszáj megnéznem egy szélmalmot nekem is. Úton is vagyok Amszterdam belvárosa felé, vagyis a Park-and-Ránba, ami a Sloterdijk Park-and-Rán lesz. Na, már itt is vagyok a vonatállomáson, és 7 euró 10 centért vettem egy return jegyet, és jön is a vonat, ami elvisz Amszterdam centrálba. Tök vicces, hogy mennyire keskenyek a házak itt, és egyébként ez azért van, mert annó az ingatlanadót az utcafront szélességéből számolták ki, ezért az emberek inkább építettek keskenyebb, de magasabb épületeket. Ebből adódóan pedig van egy másik érdekesség, mégpedig az, hogyha fölnéztek, majdnem minden háznak a tetején van egy kampó, ami pedig azért van, mert annyira keskenyre építették a házakat, hogy a lépcsőházban nem tudták felvinni a bútorokat, így ezen a kampón keresztül húzták föl. Elég durva. A másik érdekesség, hogy több mint 100 kilométernyi csatornahálózattal rendelkezik, ami egyébként több, mint Velencében, ezért az Észak-Velencéjének is szokták nevezni. Na, és ha már itt vagyunk, akkor muszáj megnéznünk a piros lámpás negyedet is, hiszen ez ugyanúgy a városnak a része, mint bármi más. Ami egyébként Amszterdam egyik legrégebbi negyede, hiszen már a 14. század óta létezik, és hát jól tükrözi a hollandok szabadságához és nyitottságához való hozzáállását. Ez itt mögöttem az Oude-Kerk templom, Amszterdam legrégebbi temploma. A 13. században alapították, és az érdekessége az az, hogy konkrétan a piros lámpás negyed mellett van, úgyhogy elég nagy a kontraszt. És egy másik érdekesség pedig, itt a templom, ott van mellette a piros lámpás negyed, és ez pedig egy nyilvános piszuár. Elég kemény, hogy ilyen piszuárok vannak csak így lerakva a város közepére, főleg egy templom mellett. Na, megnéztem a piros lámpás negyedet is, és azt kell, hogy mondjam, hogy én tökre nem ilyenre számítottam, tehát teljesen megdöbbentő, hogy ahogy sétálsz az utcán, hatalmas ablakok, és az ablakok mögött pedig az alulöltözött fiatal lányok csalogatnak be magukhoz, és látod, hogy az emberek pedig a kirakat alapján választanak, úgyhogy elég egyedi élmény. Ha erre jártok, mindenképp nézzétek meg, mert nem gondolom, hogy sok helyen látnátok ilyet. Na, egy jó reggeli kávé után nem is pazaroltam az időmet, és folytattam tovább a város felfedezését. Ez itt a Dam tér, konkrétan Amszterdamnak a szíve, és itt mögöttem a nemzeti emlékművüket láthatjátok, amit 1956-ban emeltek a II. Világháború áldozatainak az emlékére.
Az utca túloldalán pedig a Királyi Palotát láthatjátok, de ezen kívül még a Madame Tussauds Múzeum is itt van, úgyhogy tényleg a város közepe ez a hely. Közben már úton is vagyok a Blumenmarkt felé, azaz a világ egyetlen egy úszóvirágpiaca felé. Durva amúgy, hogy konkrétan több bicikli van a városban, mint ahányan lakják egész Amsterdamot. Rendesen figyelni kell, hogy merre léptek, de szerencsére amúgy nem kell biciklit bérelni feltétlen, hogy bejárjuk a belvárost, mert gyalogosan is egészen könnyen bejárható. És hogyha már itt vagyunk Hollandiában, akkor ezt a csoki márkát muszáj kipróbálnunk. Tony's Chocolonely. Nézzük is meg, figyeljetek! Az első érdekessége a csokoládénak a következő dolog, hogy ahogy kibontjuk, láthatjátok, hogy a szeletek egyenlőtlenek, ami a csokoládéiparnak az igazságtalanságát jelképezi, és konkrétan egy holland újságíró alapította ezt a csoki márkát, és az a célja, hogy a csokoládéipar teljesen rabszolgamentes legyen. Úgyhogy jó célt szolgál a csokoládé, és elvileg elég finom is. Úgyhogy mindenképp vegyetek egy kis Tony's Chocolonely-t. A következő megállóm pedig az Anna Frank ház volt, ugyanis itt van Amsterdamban az az épület, ahol a családjával több mint 2 éven keresztül bujkáltak a nácik elől, és itt írta meg azt a naplót is, ami később világszerte ismertté vált, és generációknak mutatta meg, milyen az élet félelemben, de reménnyel. Ezek a kis utcák olyan hangulatosak egyébként itt Amsterdamban, hogy tök élvezetes csak úgy bolyongani a városban minden cél nélkül is. Tényleg tök jó. Na, lassan elindulok a reptér felé szerintem. Az időjárással nem voltam túl szerencsés, mert egyik pillanatban esett, a másikban sütött a nap, de még így is szerintem rengeteg dolgot meg tudtam nézni, és azt kell, hogy mondjam, hogy Amsterdam egy nagyon jó desztináció, akár egy hétvégére is, ugyanis tényleg a belváros viszonylag kicsi, könnyen bejárható, akkor gyalogosan is, és rengeteg látnivaló van, iszonyat hangulatosak az utcák, tényleg jó hangulata van az egész városnak. Úgyhogy, ha van lehetőségetek, akkor gyertek el és nézzétek meg, mert tényleg tök egyedi és nagyon megéri. Szóval én ennyit tudtam kihozni egy egynapos amszterdami kiruccanásból, és őszintén szólva én tök jól éreztem magam. Úgyhogy remélem, hogy nektek is tudtam valami hasznos információval szolgálni. Amennyiben igen, dobjatok egy lájkot, iratkozzatok fel a csatornámra, hiszen folyamatosan jelentkezem új tartalmakkal, illetve írjátok meg kommentben, hogyha már jártatok Amsterdamban, akkor nektek mi volt a kedvencetek, ha pedig még nem, akkor ti mit csinálnátok a legszívesebben. Köszönöm, hogy velem tartottatok, hamarosan találkozunk. Sziasztok!